Szia! Sok szeretettel köszöntelek a csatornámon, és örülök, hogy itt vagy, és ezt a videót meg szeretnéd nézni. Mielőtt persze a kártyákat keverni fogom, megkérlek, hogy hunyd be a szemed, és érezd a rezgését a kristály hangtálon. Mit érez, mit gondol ma a lélektársad, és hogy fog tovább alakulni a köztetek levő kapcsolat? Koncentrálj, légy szíves a lélektársadra, és ő ugrott ki legelsőbb. Ez egy 9-es kirakás, egy 9-es ellenzék. Mit gondol te rólad a te irányodba? Rád gondol, hogy mi is mutatkozik így a fejében, a tudatos szintjén, tudatos módon. És most megkérem a kártyákat, hogy mit érez irántad, hogy mi a szívében, mi az érzés a szívében. Irántad. És hogy alakul tovább, hogy fog tovább alakulni közöttetek a kapcsolat. Ez egy napi jelzés, egy napi energia, hogy mi van éppen a mai napon, március 1-én, tavasz kezdetén. Na nézzük! A mai energia a házban van, az azt jelenti, hogy a bázis, a család, a stabilitás, a... Ha igen, a biztonság, nagyon fontos ez az energia most per pillanat neki, a lélektársadnak a biztonság, a bizonyság, igen. És a fejében, nézd csak, nagyon sokat gondol magára, és nagyon fontos neki, hogy hogy érzi magát, hogy hogy alakul az élete. Ma különösen, és egy ilyen belső, mély, bölcs érzelem jön föl benne a fejében, és olyan bölcsnek is érzi magát, hogy mennyit elért már az életébe, hogy fejlődött az életébe. Ez is egy nagy szerepet játszik, és egész mély érzések jönnek neki föl, amit ismer, szószoros értelemben a lelke mélyéből jönnek fel érzések, ugye nem is tudja elmondani, hogy miért, de valami olyan régi tudás, olyan régi lélek, úgy látom, hogy ezt úgy saját magáról most ezen a vasárnap úgy magába érzi, hogy milyen, mennyire bölcs, mennyire olyan tudatalattiból is tudja, hogy kell, hogy döntsön, vagy milyen irányba kell, hogy menjen. Ez a mély érzés jön föl benne. A szívébe, igen, még fönt van a maszka. Mit jelent a maszka? Hogy elzárja valami módon az énjét a külső világtól, vagy a szívébe nem egész őszinte lehet, hogy valami saját magát becsapja, valami becsapás lehet itten, vagy valami módon egy ilyen negatív érzés, mint ahogy látod, itt van a szívébe, és az mutatkozik, hogy lehet, hogy nem egész őszinte saját magával se, mert nagyon a fejében van, és mondja, hogy milyen bölcs vagyok, mennyit tudok én dönteni, mennyit elértem az életembe, itt a ház, mennyit megvalósítottam. Ez egy valami módon lehet, hogy csak egy hazugság is a saját magának, mert a szívébe nem egész őszinte saját magához. És itt az egész képben az játszik szerepet a külső világ. A külső világ az pedig azt jelenti, hogy
Hogy látják őket a barátok, hogy látja a család, a külső részleg, hogy lássa, és az neki nagyon fontos, hogy milyen benyomást is van a külső világról, hogy gondolkodnak róla, és ez neki nagy-nagy félelmet bont fel a szívébe, vagy vált ki a szívébe, hogy tényleg, hogy fél, hogy lássák őket a külső világban, az emberek, vagy hogy viszonyulnak hozzá, és azért fontos nagyon neki, hogy ezt a stabil érzést, ezt a családot, lehet ezt a házat, ezt a materialista világot nagyon bizonyítja, nagyon mutassa kifelé. Ez neki nagyon fontos a szívébe. Most per pillanat úgy látom, hogy a szívébe elég zárkózott most per pillanat. Hogy fog ez tovább alakulni, hogy fog tovább menni? Szószoros értelemben itt a hűség. Ez a hűség és a lojalitás, vagy hűség, megbízás, kártya, ez azt jelenti, hogy igen, valami összekapcsolat van közöttetek, ti lélektársak vagytok, és ez a hűség, meg ez a megbízás, ez már egy nagyon-nagyon régi érzés. Lehet, hogy egy múlt életi érzés, egy múlt inkarnációból való érzés is. Ez folytatódik tovább, ez a piros kötél, amit a kutyán lát, szintén összeköt benneteket, ilyen láthatatlan piros fonál összeköt benneteket, amit nem is lehet elvágni, hogy ez életről életre, inkarnációról inkarnációra megy, vagy kötődik tovább, kötődtök tovább egymáshoz. És hogy fog tovább menni ez a csillag, az azt jelenti, hogy igen, az univerzum, a szellemi világ vezet benneteket, megmutatja neki szintén az utat, kivilágítja előtte, hogy melyik irányba is menjen, és ez egy ilyen vezetett kapcsolat, ez egy ilyen sorsdöntő kapcsolat, ami vezeti feléd, vagy irántad, és szószoros értelemben itt a gyerek az új kezdetet szimbolizálja, egy új kezdet, egy lehetőség arra, hogy fölépítsetek közösen valamit, szóval, hogy lépésről lépésre fölépítsetek valami nagy valamit, hogy meggyógyuljon minden itt ez a szivárvány, az azt mutatja nekem a csakraszínek a szivárvány, az azt mutatja, hogy minden részlegét meggyógyítson a lelkében, minden részlegét meg gyerekkori megsérülés meggyógyítson, és akkor van egy lehetőség arra, hogy fölépítsetek itten közösen valamit. Na most egy kártyát szeretnék még kérni, a Réka, a 7. felhő kártya pakliból. Ez a saját kártyám, németül van, de én lefordítom, neked semmi probléma. Ezt a csatornát azért készítettem, hogy gyakoroljam a magyar nyelvet, szintén, hogy folyékonyabban tudjak beszélni. Mivel én már tényleg régóta Németországban lakok, vagy élek, és nagyon sokat csak a német nyelvet használom, és szeretném ezen a téren a magyart bővíteni. Ha tetszik neked ez a videó, nagyon köszönöm, hogyha bejelentkezel a csatornámra, vagy pedig, ha ezt meg is osztod a barátaiddal, vagy az ismerőseiddel. A megbízás angyala kíséri ma a lélektársadat, hogy legyen megbízásod magadban és a te céljaidban, azt mondja a kártya. A te angyalod segít neked, hogy valóra váljon az a vágyad, amit te szeretnél, vagy amit te célba vettél. A fontos az, hogy higgyél magadba. Ezt mondja az angyal, a megbízás angyala, hogy bízzon benne. Ez volt a lélektársnak a mai napi érzése, gondolata irántad, remélem rezonáltál vele,
egyetértettél vele, ha ez így volt, örülök persze egy like-ért. Én sok szeretettel köszöntelek, és legközelebbig, sziasztok, Valéria!